Békés Márta. Hétfőn a hetes még nagyúr. Hétfőn még nagyúr a hetes. Hatalma is félelmetes. Mindenkit felír, aki rossz, mert hétfőn még minden tilos. Bárki csibésszel, még a barát sem kivétel. Ablakot nyit, csak neki jár, táblát ő mos, ez a szabály. Ülni senki sem merészel, osztály vigyázt, ha vezényel. Jelenti a napot, s időt, és hogy ki nem váltott cipőt. Meg hogy ki hiányzik, s miért, meg hogy hány fő, aki tetten ért, titokban galacsit hagyúr. Hétfőn a hetes, még nagyúr. Kedden a hetes már kedvesebb, segíthetsz neki egy keveset. Ha elkegyért, cukrot kaphatott, tőle bárki tárhat ablakot. Ám naplóhoz nem nyúl, csak barát, és még büszkén kihúzza magát. De későket nem ír fölmenten, kedvesebb már a hetes kedden. Szerdán a hetes már lustul, miénk a tábla krétástul. Hatszor is lemossuk mi magunk, dátumot ingyen írhatunk. Legyintünk, mikor fegyelmez, végül úgy is megkegyelmez. Már nem olyan félelmetes, lustul már szerdán a hetes. Csütörtökön a hetes is másol, elmaradt házit valaki másról. Ám ez alatt dolga lenne tenger. A hetes is valahol csak ember. Mi segítünk. Ez a rend mi nálunk. Matricáért mindent megcsinálunk. Csak a jelentésre legyen gondja. Ma egy kicsit csütörtök van, mondja. Pénteken a hetes is már fárad. Kicsit késett, azért pihek párat. Szenvedéseim a véget értek. A hetesnek legszebb nap a péntek.